Praktikus és életszerű felújítást végeztek a Technikum város részben. Az óvodáskorú gyermekek fegyelmezéséről beszélgettünk az óvodák vezetőjével. Sikerrel debütált az Újvárosok nemzetközi hálózatában a Dunaújvárosi delegáció. Újra birtokba vehette a lőteret a Főnix lövész ese. Köszöntöm nézőinket, Önök a DSTV híradóját látják. Ma is elhoztuk városunk legfontosabb híreit. Eddig a füves területből kitaposott ösvények voltak. A lakó kérésének megfelelően most zúzott kővel alakítottak ki gyalogos utakat a Technikum város részben, az Esze Tamás utca, Vörös Marti utca, Gábor Áron utca által határolt területen. Régen Ságvári városrésznek hívták, és ezen a téren épp Ságvári szobra állt. Sokan már azt sem tudják, hogy a közelben lévő általános és középiskolát is Ságvári iskolának hívták. Ebből mára annyi maradt, hogy a Technikum városrészben, a postával szemben van egy kis park, egy füves park. Már a füves területen az arra közlekedők ösvényeket vágtak maguknak, ami se nem esztétikus, esős időben pedig kimondottan kellemetlen. És jogos a múlt idő, hiszen a héten zúzott kővel leszorva kis utak készültek. Itt régen egy tér volt, egy régi szobor volt, itt úgy is hívták a Ságvári város és a Ságvári szobor, annak a helyén kialakult ez a kis terecske, és azt beszéltük a lakókkal, az itt lakókkal, hogy ugye nagyon sokan közlekednek itt keresztül kasú rajta, hogy sárba kell, hogy menjenek, hiszen nem volt kiépített járda, arra gondoltunk akkor, hogy csináljuk meg, hogy lemurvázzuk, kiszedjük, lemurvázzuk, és egy ilyen ne sárba kelljen menni rajta az embereknek. Teszünk ide mellé egy-két padot, majd nyilván megbeszélve azt is még egyszer a lakókkal, hogy hova szeretnék letenni a padokat, és akkor itt talán kialakul egy ilyen közösségi térszerűség, ami jól néz ki, gusztusan néz ki, egy kis virágvázákkal, egy kis virágokkal, de azt gondolom, hogy öröm lesz kinézni az ablakból. Sokszor elhangzik, Mezei Zsolt számtalanszor elmondta, hogy a lakók panaszaikkal keressék a képviselőiket. Sőt, ne csak a panaszaikkal, hanem javaslataikkal, ötleteikkel is. Éppen ezért is kérdeztük Mezei Zsoltól, hogy ez a tér átrendezése hogyan született. Itt álltam én is, és gondolkodtam, és jöttek a lakók, az itt lakók egy fiatal ember vezetésével, aki mondta, hogy ezt a padot szeretnénk oda tenni, azt a padot tegyük oda, és akkor csináljuk meg egy érnék, le is rajzolta, hogy mit szeretnének. Én ettől nagyon hálás vagyok neki, mert nyilván ő lakik itt, ő látja azt, hogy ebbe a toronyházba laknak, hogy szeretnék ezt, hogy kinézzen, és ha ők ezt kérik, és mindig ezt mondom, hogy a lakókkal kell közösen kitalálni a közös dolgainkat, így megteremtene a feltételeket, hogy ez meg legyen. Ez a tér most kicsit átalakult, más képet fest, padok kerülnek majd ki, még akár egy kedvelt pihenő is lehet belőle. Jobbára az ott élőkön múlik. Az óvodáskorú gyermekek fegyelmezéséről beszélgettünk legutóbb Gyenes Évával, a Dunaújvárosi óvoda igazgatójával. Szóba került, hogy milyen fegyelmezési eszközök állnak a szakemberek rendelkezésére, milyennek kellene lennie az otthoni fegyelmezésnek, és mennyire kellene összedolgoznia az óvónőknek és a szülőknek e tekintetben. Folytatjuk a Gyenes Éva közreműködésével készülő sorozatunkat. Ez alkalommal a gyermekek fegyelmezése került gorcső alá. Az igazgató szerint ez egy kényes téma, hiszen nagyon megváltoztak a szokások és a hozzáállás. Régen például, ha a pedagógus mondott valamit, akkor a szülők támogatták. Ma már általánosságban megengedőbbek a szülők, lazább lett a fegyelmezés, amely persze valahol jobb, mint az évtizedekkel ezelőtti szigor, de megvannak a maga hátrányai. Ez egy nagyon kényes téma. Nagyon megváltozott e téren a szemlélet a szülők körében. Azért, amikor én visszagondolok gyerekkoromra, kőkeményebben mertek fegyelmezni a pedagógusok, és a szülők elfogadták, mert egy pedagógus nyilván akkor fegyelmez, ha szükség van rá, és egy olyan balesetveszély, vagy egy életveszélyi helyzetbe kerülhet a gyerek, hogy muszáj oda dőrenteni valamilyen úton, módon, mert az a gyereknek akkor ad egy stopjelzést. Ugye régen a szülők, ha visszagondolok, mikor engem megszidott a tanítónéni vagy óvónéni, az anyukámnak elmondta, és az anyukám ugyanúgy otthon megadta azt az ukázt, hogy innentől kezdve ezt nem csinálhatott. Tehát még rádolgozott a szülőm arra, hogy megsegítse a pedagógust abba, hogy igenis a gyerekbe ezt be kell ültetni. Az igazgató arról is beszélt, hogy vannak persze konfliktusok a gyerekek között, és igenis vannak olyan esetek, amikor a pedagógusnak fegyelmeznie kell.
persze csak kellő mértékben, a kellő módon. A szeretet nyelvén bármit meg lehet értetni a gyerekekkel. Ennek egy eszköze a hangsúly megmásítása, megemelése, illetve az otthoni és óvodai nevelés szigorának meg kellene egyeznie. Nagyon oda kell figyelni, véleményem szerint, a hangsúlyra, hogy hogy szólunk a gyerekhez, milyen megváltozott hangsúly, amiből a gyerek észlel, hogy hoppá, nem jót csináltam. Tehát nekünk az eszközünk az első a hangsúly, a hangnem megemelése, a hangnem megmásítása, hogy a gyerek ránk figyeljen, kizökkenjen abból a helyzetből. Az van olyan, amikor erre se figyel a gyerek. Nekünk nem sok fegyelmezési eszközünk van, mert olyankor kivesszük abból a helyzetből a gyereket, tehát vagy felkínálunk neki egy másik játék lehetőséget, vagy egy picit gondolkodó székre odaültetjünk magunk mellé, és akkor beszélgetünk, hogy tudod, Pistik, ezt nem szabad, nézd meg, sír. Hát te se szeretnéd, hogyha sírnál, hogyha elvennék a játékodat. Lényeg a lényeg, a szülők és az óvónők számára nagyon fontos, hogy ragaszkodjanak a nevelési elveikhez, legyenek határozottak. A gyerek meg fogja érteni, hogy mi a dolga. Nem szabad, hogy felcserélődjenek a szerepek, és ő vegye át az irányítást. Mindig a szülő a nagy, a gyerek a pici, tehát a gyereknek fel kell nézni a szülőre, el kell, hogy fogadja azt, amit a szülő kér, vagy utasítja. Na most, ha a szülő lemegy arra a szintre, hogy a gyerek dirigál, a mostani gyerekeknek a 60%-a ilyen. Ő dirigál. Megjön a szülő érte, gyerek is jön, megyünk haza. Nem akarok menni, menjél még. Majd gyere vissza, később. Mit csinál a szülő? Elmegy, visszajön később. Na, ez egy nagyon nagy hiba. Nem. Itt jössz, megyünk haza, ennyi óra van, bezár hamarosan a csoport, öltözünk és megyünk haza. Tehát kell egy határozott fellépés a szülő részéről, mert mi magunk is ezt csináljuk. Nem ütjük, verjük a gyereket, mert az a korszak már lejárt. De az a határozott fellépést érezze a gyerek, hogy igen, most neki ez a dolga is, igen, ezt kell csinálni. De ezt annyira ügyesen meg lehet a szeretet nyelvével. Fejlődik a világ és haladunk a korral, de a nevelés lazaságának tekintetében például kezdünk átesni a ló túloldalára. Legalábbis ez az általános tapasztalat. Sikerrel debütált az Újvárosok Nemzetközi Hálózatában a Dunaújvárosi Delegáció. A folyamat közvetlen előzménye, hogy a hollandiai székhelyű Nemzetközi Újvárosi Intézet az újvárosokkal kapcsolatos kutatás és tudáscsere nemzetközi platformja 2023-ban bővítette európai hálózatát. Ehhez csatlakozott uniós pályázat révén Dunaújváros. Erről nyilatkozott a közelmúltban Gyöngyösi Csaba és Zsinka Gabriella. A széleskörű, immár 12 ország részvételével zajló európai együttműködésben működnek közre a Kortárs Művészeti Intézet szakemberei. Városunk képviseletében Zsinka Gabriella művészettörténész, a KMI művészeti igazgatója, valamint Gyöngyösi Csaba, az intézményt működtető Modern Művészetért Közalapítvány kuratóriumi elnöke vett részt a nemzetközi workshopon a Rotterdamban a közelmúltban. Minden ilyen európai uniós pályázatot nagyon szívesen fogadunk, mert ez egy óriási lehetőség. Az intézetnek is, és a városnak is, abból a szempontból, hogy belekerülünk egy olyan hálózatba, amely nagyon sok olyan új lehetőséget nyit meg, amelyet a későbbiek során az intézet is, és a város is nagyon jól használhat. Ebben a programban, aminek a címe Új Városok, Új Narratívák, egy rotterdami központú kutatóintézet pályázott az Európai Unióhoz, és ő választott partnereket. Az új építésű városok között azt hiszem, hogy nem kell indokolni, hogy Dunaújváros méltán részt vehet. A kezdeményezés apropóján Zsinka Gabriella kiemelte, a program célja, hogy a városok megismerjék egymás kihívásait, és közösen dolgozzanak ki új ötleteket, megoldásokat és gyakorlatokat a települések életképesebbé tétele érdekében. Halogatható, de azért nagyon aktuális munka, és egy szép csomag, ami az ember vállát nyomja, sok-sok itt élő ember vállát, én úgy képzelem el. És aztán ugye kiderül, hogy ez nem csak nálunk van így, hanem meg annyi újvárosban szembesülnek hasonló problémákkal, mint amikkel Dunaújvárosban egy önkormányzat küzd, egy kulturális vagy szociális intézmény, egy közösség küzd azzal, hogy időről időre a klímaválság milyen kihívások elé állítja. Szóval rendkívül sok oldalú az a probléma halmaz,
és lehetőség halmaz a mérleg másik oldalán, amivel lehet mit kezdeni. És mit tartogat a jövő a projekt számára? Ekkor van egy olyan feladvány számunkra is, hogy be tudunk dolgozni egy olyan záró projektbe, ami összegzi ezeket a tapasztalatokat, és kiállítás és kutatás formájában gyakorlatilag az egész csapat valami fajta produktummal jelentkezik. Tehát 2025 a záró dátum, és addig különböző workshopokon veszünk részt, és nyilván van egy érvényes uniós pályázatunk, ami rengeteg hullám völgyel és izgulásokkal, és hát voltak benne nehézségek, hogy ezt a labirintusszerű adminisztratív folyamatot meg tudjuk a végén sikerrel csinálni. Új terek és lehetőségek nyílnak meg tehát a Kortárs Művészeti Intézet, s vele együtt az egész város számára. Május 1-én 10:30-kor nyitják meg a Sugárúti Fesztivált a Vasmű úton. Az immár talán hagyományosnak mondható rendezvényre idén is minden korosztályt várnak a szervezők, és arra kérik a látogatókat, öltözzenek korhű ruhákba, hogy minden téren visszahozzuk az út 60-as, 70-es és 80-as évekbeli hangulatát. Városunk főutcája ezen a napon le lesz zárva a Kossuth Lajos és a Kohász utca közötti szakaszon. Ezen a részen a parkolókat is ki kell üríteni, ezért a közlekedők és az ott lakók türelmét kérik. A lezárással párhuzamosan idén is megtörténik az út és a parkolók takarítása, ezért a városüzemeltetés azt kéri, hogy az ott parkolók már előző este, április 30-án 18 óráig álljanak el, hogy meg tudják csinálni a takarítást. Az igazi majális hangulatot is igyekeznek biztosítani, így lesz ingyen sör és virsli a látogatóknak, de egy tribünt is építenek, ami fotófalként funkcionál majd. És ezúttal is lesz retroautók találkozója. Tehát május 1-e, Vasmű út, legyünk ott minél többen! Körülbelül fél évvel ezelőtt forgattunk utoljára a Főnix lövészese alakulatánál. Azóta is sikert sikerre halmoztak, és nagyon sok versenyen vettek részt a tagok. Ráadásul azóta újra birtokba vehették a lőteret is, amely jelentős segítség az egyesület számára. Örömteli hírekről számolt be Vincellér Imre. Településünk lövészei a téli időszakban sem pihentek, számukra az elmúlt hetek, hónapok a folyamatos gyakorlásról és a versenyzésről szóltak. Több mint fél év után újra ellátogattunk a Főnix lövész SE csapatához, ahol Vincellér Imre alapítóval beszélgettünk az elmúlt időszakról, valamint az idei terveikről. Ő azt mondta, december 15-ig egymást követték a versenyek, de január 7-én már megkezdődött az új évad, idén is jó eredményeket várnak. Hát a téli időszak igazából a gyakorlással telik. Lent a klubban szoktunk gyakorolni, illetve a versenyeink vannak december 15-éig van az éves verseny, de már január 7-én, 8-án már megkezdődik a második év. Tehát igazából folyamatosan járunk versenyekre, amellette pedig a simán lent a klubhelyiségben a gyakorlás új kezdőknek a fegyver, illetve a szabályok megismertetése folyik. Az eredményeket illetően ő maga 24 éremmel zárta a 2023-as esztendőt, de csapatszinten is kiváló eredményeket hoztak a kötelékükben versenyző sportolók. Idén is hasonló sikereket remélnek. Jó szívvel gondolnak például a debreceni és a pécsi megméretetésekre. Két hete Pécsen ott volt Kis Balázs első, Méninger Jani második, én magam lettem a harmadik, aztán ott még lett két második helyem, most a hétvégén, ami most volt, ott én lettem az első, a Méninger Jani lett a harmadik, aztán én lettem még egy második helyen, meg egy harmadik helyen, a Jani lett egy második helyen. Tehát eléggé jó sikerülnek ezek a versenyeink, hál' Istennek. Örömteli hír az egyesület életében, hogy újra birtokba vehették a lőteret is. A létesítménynek hála nagy kaliberű fegyverekkel és sörétesekkel is lőhetnek, s ha már lőtér, tervben van egy családi nappal egybekötött hivatalos megnyitó is, amelyet szeretnének valamilyen úton-módon a közbiztonsági hónap programjaihoz kapcsolni. Hivatalos megnyitó még nincs, tehát most még ilyen próbaidőszak van. Gondolkodunk rajta egy hivatalos megnyitón, ilyen családi napszerűen, ahol kinyitjuk a kapukat,
és akkor mindenki, akit érdekel, egy jó program keretén belül tud szórakozni egy hétvégén, egy szombaton. Be is csatlakozva, lesz most ez a biztonságtechnikai hónap, és a múzeumigazgatóra megbeszélve, a múzeumban lesz egy NATO fotókiállítás, és ahhoz mi becsatlakozunk, mint lövészettel, és akkor így egymást erősítve próbáljuk majd ezt a rendezvényt kicsit még jobban felhozni. A lövészek továbbra is szívesen várják az érdeklődőket. A csapat legfiatalabb tagja alig múlt 11 éves, a legidősebb lövész pedig 67 éves. Már a korcsoportokat tekintve is széles a paletta, de mindenkit összeköt a sporták szeretete. Munkatársaim nevében is köszönöm megtisztelő figyelmüket. Amennyiben tehetik, tartsanak velünk legközelebb is. Viszontlátásra! Készült a Médiatanács támogatásával a Médiatanács támogatási program keretében.